Ízelítő az angol top 40 mai műsorából. 6 új dal került fel a listára. Itt lesz velünk Snakebo, Ring-a-Ling dala. Jay-Z és a Holy Grail. A What Love Is Made Of Katy B előadásában. Bounce Iggy Izélia című dala. Lawson és a Broken Hearted. És Ingrosso Reload című dala. Hallgass te is az angol top 40-et ma 16 és 18 óra között a Lépés Rádióban. www.lépésradio.hu